Sziasztok, üdvözlök mindenkit a Street Kings csatornáján, az én nevem Bálint Bernát, és mint azt sejthetitek, a Street Kings csapat tagja vagyok. Amennyiben még nem hallottál rólunk, szeretném elmondani, hogy mi egy 2013-ban alakult kis baráti társaság vagyunk, akiket az autó iránti szenvedély tart össze mind a mai napig. Hogyha szeretnél részletesebben utánunk nézni, megtalálsz minket a Facebookon, Instagramon és most már a YouTube-on is, iratkozz fel bátran, ígérem, hogy nem fogod megbánni. A célunk az lenne ezzel a sorozattal, hogy olyan számunkra különleges, valamiben eltérő, egyedi, a szürke hétköznapokból kitűnő autókat mutassunk be, amiket a tulajdonosaik nem kis munkával, erőfeszítéssel tettek olyanná, amilyenné. Hogy hűek legyünk önmagunkhoz, ezért a műsorban a legelső autó, amit szeretnék nektek bemutatni, az a saját csapaton belüli tagunknak az egyik autója, nevezetesen László elődbarátomé, akinek ismerve az eddigi agymenéseit, biztos voltam benne, hogy a mostani autója fog szégyent vallani. Szóval a mai tesztalanyunk az egy 2016-os Mercedes-Benz GLA 45 AMG Formatic 4x4-es 2000 benzines turbomotorral rendelkező jármű. Úgyhogy nézzük is meg, hogy hogyan lett ebből ez. Ez a kompakt kis SUV az SUV-k között kicsinek, viszont a kis autók között nagynak számít, de nem is ez a lényeg, ha a külsejét tekintjük, természetesen nem így látta meg a napvilágot, ő fehér volt, amikor legurult a gyártósorról, viszont előtt szerette volna valamivel egy picit gyerbivé tenni, ezért fölkereste a Workshop Sibiu srácokat, nekik köszönheti ezt a nem mindennapi fóliát, amiről egy dolgot biztosan el lehet mondani, az, hogy nem hétköznapi. Valamilyen érzést kivált az emberből, van akinek nagyon tetszik, van akinek nem annyira, nekem személy szerint bejön. Valamint az autó kapott még az első hátsó lámpájára egy-egy védőfóliát, megkapta ezt a nagyon szép hátsó szárnyat, valamint a jobb megjelenés és a jobb stabilitás érdekében elől-hátul egy 1,5 centis nyomtávszélesítővel jönnek kinnebb az amúgy nem kicsi 20 incses kerekek. Na, de az igazi okosságok ennél az autónál itt kezdődnek. Ugyanis nem más van benne, mint a valaha szériagyártásban került legerősebb 4 hengeres motor, aminek bizonyos típusai 421 lóerővel rendelkeznek. Ez a konkrét típus a 381 lóerős motorvezérlést kapta meg, de a Merci ezzel nem kis lépést tett, ugyanis olyan autókat utasított ezzel maga mögé, mint az Audi RS3, a BMW M2 Competition, meg a Porsche Cayman GT4-es. Kérdezhetnénk ugyebár, hogy kinek nem elég az a 381 lóerő, hát előtt cimborámnak nem volt az. Emiatt olyan kis finomságok kerültek ebbe az autóba, mint a 4 incses alfa levegőszűrő, valamint belekerült még egy dualportos blow-off a Turbo Smart-tól, hogy jobb legyen a hangzása, ami amúgy gyárilag sem rossz, belekerült egy downpipe, egy midpipe, és ki lett véve belőle a rezonátor is. A Chippeld, ami elődbarátomnak a saját cége akar lenni, ők írtak rá egy vezérlést, amivel jelenleg az autó, és fontos kihangsúlyozni, hogy mért adat, 450 lóerővel és 630 Nm nyomatékkal rendelkezik. Átlagos szülők, átlagos gyerekeként én is átlagos autókhoz vagyok szokva, úgyhogy elhihetitek, hogyha azt mondom, hogy nem kicsit izgulok, hogy a kezemben tartok 450 lóerőt. A Merci az összes vezetéssegítő technikát belepakolta ebbe az autóba, hogy még a legkreténebb sofőröket is az úton tartsa, de a 400 lóerő tudatában azért nagyon észnél kell lenni, hogy mit és hogyan csinál az ember. Mert aki az 1.6-os benzinmotorhoz, meg a 2000-es dízelautóhoz van szokva, azoknak elmondanám, hogy ez egy teljesen más világ. Ugyanis itt egy kerékre több teljesítmény jut, mint egy átlagos autó összteljesítménye. Ami az autó belterét illeti, túl sok változás nem történt, megkapta ezeket a váltófül hosszabbítókat, megkapott egy 12 színű ambiente világítást, ami gyárilag nem volt benne. Tudni kell még róla, hogy állítható a futóműve, mármint a keménysége, magnetik futómű van benne, ez a magasságot nem állítja. Van a kipufogó rendszerhez egy kibekapcsoló gombunk, és a Comfort, Sport Plus mellett helyet kapott még a rész üzemmód is.
nap végén természetesen tisztán juttattuk vissza az autót a tulajdonosának, ha már megtisztelt azzal, hogy ideadta az autóját. Ha tetszett a mai videó, ne felejts el feliratkozni a csatornánkra és bekapcsolni az értesítéseket, hogy első közt értesülj az új tartalmakról. Én Bernát voltam, találkozunk a jövő héten, sziasztok!